Anyám nem szereti az hajókat. Hogy nézel ki? Teljesen szét vagy esve. Kezed is éghideg. Olyan cuccot kaptam arról. Nem olyan szétkevert cucc, mint a tiéd. Ez tiszta volt, bazd. Tiszta, mint a Fucsi elmen a hóalpán. Toltam belőle annyit, amennyit szoktam, és kész. Most miért akarsz tőlem venni? Mert le akarok állni. Logikus.